Kedves nézőink! Köszöntsük együtt március 15-ét, és egyben meghívom Önöket egy gyönyörű előadásra. A Szabadság Kávéházba, ez a Batthyány emlékmécsesnél van, tudják, ahol az Alkotmány utca, a Hold utca találkozik, és jó magam is fellépek, én leszek a műsorvezető, és a Szirt Együttes adja az ünnepi műsort. A belépés díjtalan, mindenkit szeretettel várunk. 14-én, szombaton, 15 óra 30-kor. Meg akartam a fellépő művészeket hívni, de közbeszólt az élet, operaházi próbájuk van, úgyhogy most tekintsenek meg velük egy régebbi beszélgetést, de azt hiszem, hogy minden hasznos információ benne van. Tehát ne feledjék, jöjjenek 14-én szombaton 15 óra 30-kor a Batthyány emlékmécseshez, a Szabadság Kávéházba. Az ánk szentje, szabadság vezére, sötét éppen fényes csillagunk, ó, Rákóczi hideg emlékére, lángolunk és sírva fakadunk. Az ügy, melynek katonája voltál, nem sokára diadalba tűn, de te nem lépsz itt a diadalnál, nem jöhetsz fel a sír.
Meghívott vendégeimmel úgy ünnepeljük a jeles napokat, hogy verselünk, zenélünk. Március 15-e megérdemli azt, hogy felcsendüljön a muzsika hangja, és szép magyar költők verseit ismerhessük meg, akár kortársakat, akár irodalmunk nagyjait. Szeretettel köszöntöm Andrássy Krisztinát, aki a Magyar Állami Operaház címzetes magánénekese, karmester, zongoraművész, és a zene szerelmese. Így van, de szerző társa nem más, mint Andrássy Frigyes, aki szintén operaénekes, és a Szirt együttes mozgató rugója. Na most azt hiszem, hogy amit én elmondtam itt az ünneplésről, az nálatok a munkásságotokban eleve természetes, hiszen a Szirt együttes azért alakult, hogy ápolja a magyar irodalom gyöngyszemeit, és általatok csodálatos zenébe öltözzön. Hogy is kezdődött? Hú, hát 7 évvel ezelőtt, már lassan 7 éve, akkor egyszer csak a Rákóczi, Petőfi Rákóczi című verse került a kezembe, és hát amúgy is imádom Petőfit, tehát a világ zsenie, és ez volt az első, amire sikerült egy dallamot írni, aztán a Kriszt először nézte, hogy mit csinálok, és utána ő is becsatlakozott, ő is hozzátette a magáért gyönyörű kíséretet hozzá, végződéseket változtatott, és tulajdonképpen Petőfi Rákócziával indult Szirt együttesünk élete. És hát azóta persze nagyon sok költő, kortárs költők is, így 2 kortárs költő lesz a mostani műsorunkban majd, a 15-i műsorunkban. Szépek is, anyu az egyik, édesanyám, akinek nemrég jelent meg a második kötete. És a másik Szabó László Dezső barátom, akivel már voltam itt is, és az ő verseik is elhangzanak majd. Március 15-e az ő számukra azt hiszem, hogy egy olyan nap, amiről muszáj beszélni, hiszen a nemzeti öntudatra nevelés, a hagyományőrzés, ez nektek egy küldetés is egyben. Tavaly is, tavaly előtt is mindig készültetek, és ezt mások tudják, sőt, meg is hívnak titeket egy komplett műsorra. A beszélgetésünk aktualitása is tulajdonképpen ez a műsor, amiben Frici már belekezdett. Valójában hogy áll össze? Ki kezdi? Krista. Hát elsősorban természetesen nemzeti szerzőink, zeneszerzőink műveit szeretnénk nem csak bemutatni, hát természetesen népszerűeket is, de olyat, ami esetleg nem annyira ismert. Elsősorban Erkel, Kodály, Bartók, Liszt, és akár néhány könnyebb operett, amit ismernek az emberek, Lehár vagy Kálmán Imre műveit, és emellett ugye versek is elhangoznak, amit már művek, a mi műveink. Hát az mindig, szóval soha nem hagyjuk ki a saját szerzeményeinket, hiszen azok is ugye magyar versek, nagy magyar költők verseire készülnek, és ezeket így vegyesen csokorba fűzzük, és úgy szórakoztatjuk a közönséget. Na most a nagy ünnepi műsor hol lesz látható? Hiszen úgy tudom, hogy a hely is a történelem szellemét idézi. Igen, a Szabadság Kávéházban lesz a műsor. Ez a Batthyány Örökmécsesnél van, gyönyörű környezetben, zászlók és mindenféle gyönyörű díszek, és hát ugye ez egy méltó helyszíne a március 15-i 1848-as forradalomra való emlékezésre. Nem véletlen, hiszen a nevét ez az étterem, kávéház, a Szabadság azért kapta, mert 1848-ban kaszárnya volt, és majd itt voltak letartóztatva a tábornokok, sokan, és Batthyány grófotán itt végezték ott az Örökmécsesnél. Tehát ez közvetlen az Örökmécsesnél van. Uh-huh. Úgyhogy egy nagyon méltó helyszín, 1900-es években is kávéházként aztán üzemelt, és amikor újra megnyílt most pár évvel ezelőtt, visszaállították az 1900-as évek feelingjét, és az ember, amikor belép és néz egy asztal mellé, egyszer csak, mint a Adit látná,
ott ül élet nagyságban, én nem tudom, hogy talán nem mi, azt nem tudom, hogy mi, de felöltözött. Mint egy panoptikumi személyiség. És ír egy verset, mert állítólag a Harca Nagyurral című versét ott írta annál az asztalnál. Búcsúzóul, mondjatok egy pár szót az édes Magyarországról, hiszen azt fogják most a nézők meghallgatni. Ez is Szabó László Dezsőnek egy költeményére íródott, természetesen a címe mindent elárul, egy gyönyörű vers, és A mostani műsorunkat ezzel a verses megzenésítéssel fogjuk kezdeni. Tercetben Sánta Jolán művésszel, Krisztával hárman fogjuk énekelni. Édes Magyarország, ez is egy csodálatos vers. Akkor most hallgassuk meg közösen, és ezzel tiszteregjünk március 15-ére.